osztály végzős diákjai búcsúztak iskolájuktól, társaiktól, tanáraiktól és a diákévektől a Kempelen Szakközépiskola ballagási ünnepségén. Ez a nap az örömről, a búcsúról, az elválásról, de mindig valami új kezdetéről is szól. De mielőtt az új bekövetkezne, a diákoknak számot kell adniuk tudásukról az érettségi vizsgán. Kis Ilona igazgató beszédében megköszönte pedagógus kollégáinak a sok munkát, és elbúcsúzott a végzős diákoktól. Útravalóul elmondta, soha ne felejtsétek el, hogy honnan jöttetek, és bármikor visszatérhettek, ha úgy érzitek, szükségetek van egy-két bátorító szóra, támogatásra. A szárny megnőtt, üresen áll a fészek, csak álom volt a szép diákvilág. S mint a fecske az alkonyati szélben, ma szárnyat bont egy sereg diák. Írta Ady Endre, az egykori nagyváradi diák. A nyugat hírnökének, a holnap hősének léggömbje messzire jutott. Kívánom, ahogy az együtt töltött estén a léggömbök, ti is messzire jussatok, a tudás, a becsület, a humánum egén, családotok, hazátok és a mi büszkeségünkre. Az osztályfőnökök nevében Pastorek Róbert búcsúzott. Akárhová is repültök ki ebből az iskolából, a Kempelen szíveit, a közös emlékeket magatokban hordjátok, tudva, hogy ide mindig visszatérhettek. Hiszen ez az a suli, ami felnevelt, ami most titeket ünnepel. A Kempelen Szakközépiskolában hagyomány, hogy a végzős diákok iskolájuknak emlékül, díszallagot hátrahagyva átadják az őket követőknek az iskola zászlóját. Az ünnepségen jutalomkönyvet adtak át azoknak a tanulóknak, akik kiválóan szerepeltek valamilyen versenyen az elmúlt 4-5 évben. Kempelen díjat adományoztak Töröttő Ferenc pedagógusnak a testnevelési és sport, a nevelő-oktató munka területén végzett kiemelkedő tevékenységéért. A végzős tanulók nevében Berényi Adrián Anna búcsúzott. Ahogy Kölcsey is mondta, nincsen szebb kora az emberiségnek, mint az első ifjúság évei. Azon láncok, melyek akkor köttetnek, nem szakadnak el örökké. Mert nem a világban kerestünk még akkor barátokat, hanem a barátaimban lehetük fel az egész világot. Az ünnepség végén a szülők, barátok, hozzátartozók virággal köszöntötték a diákokat. Felnőtt lettél, azt hiszem, hiszen most is játszol, s komolyan veszed.